A Dashudraz az durván 6 éve létezik, eredetileg egy ilyen minimál technót játszó live act duó voltunk, de akkor is az volt a terv, hogy valami performance jellegű maszkos zenekar legyünk. Mivel nem volt más platformunk, ezért a Facebookot és a YouTube-ot találtuk a legjobb felületnek önmagunk hirdetésére. És ezt a mai napig is használjuk elég aktívan, mert szerintem a tévé után, vagy a tévé mellett majd ezt a jövőbe igazolja, még a Facebook az, ami egyszerűen Facebookon keresztül tudunk még úgy bekerülni az emberek otthonába, mint mondjuk a tévével. Ez nagyon furcsa, hogy mennyire stratégia, meg mennyire jön ez érzésből, mert az lett a tapasztalatom az elmúlt időben, hogy az a legjobb stratégia, hogyha érzésből csinálod az egészet, mert valahogy az emberek megérzik, hogy mit raksz ki csak reklámként, és mit raksz ki úgy, hogy belerakod egy kicsit önmagadat. Tehát ezt valahogy össze kell hangolni. A stratégia az annyi, hogy tudom azt, meg tudjuk azt, hogy minden nap érdemes megosztani valamit, hogy fenntartsuk az érdeklődést, meg az emberekben a tudatot, hogy ezek a szörnyek léteznek és vannak. Ugye muszáj belevinni az érzelmeket és saját szubjektív véleményeket, különben az embereket nem érdekel. Nagy átlagban ezt úgy szokták csinálni, meg úgy érdemes csinálni, hogy valami külsős viszi, vagy amikor mondjuk a termék az koncertezik, vagy interjút ad, vagy bármit csinál, akkor is fusson a történet. Nálunk ez annyiban speciális helyzet, hogy én a Bolygó nevű bolygón hasonló dologgal foglalkoztam, és így kierőszakoltam, hogy ezt én csinálhassam. Az a tapasztalatom, hogy nem szabad, de ez csak a zenekarokra vonatkozik, szerintem, meg ilyen közszereplőkre, hogy nem szabad non-stop kidobálni dolgokat, mert akkor az emberek már úgy érzik, hogy túlnyomod magad. Így napi 10-15 percnél többet nem veszel se a Facebook, se az Instagram, tehát cakumpak az egész social marketing, mert nekem az a tapasztalatom, hogy ilyen 4-5-6 között, hogyha kiraksz egy jó fotót, vagy egy jó üzenetet, aminek jó tartalma van, akkor az bőven elég, és fent tudja tartani az érdeklődést. Mivel én csinálom a maga Dashudraz oldalt, ezért a személyes oldalamra nincs annyira idő, meg nem is szoktam azzal annyira foglalkozni, viszont nagyon fontossá vált az, ezeknek a karaktereknek, akiket ugye alakítunk, ezeknek is legyen külön személyes karakterprofilja, mert ugye sokkal nagyobb organikus eléréseket lehet úgy csinálni, hogy nem csak az oldaladon osztod meg a plakátot, vagy a bármit, hanem bejelölöd rajta a zenekartagokat, és ők továbbosztják a személyes oldalukon. Mindenképp szánni fogunk rá pénzt, és szerintem mindenképp kellenek ezek a hirdetések. Egyelőre még nem csináltuk, de terve van. Igen, tudunk a rajongókkal kommunikálni Facebookon, viszont persze hát nem olyan arányban, hogy most mindenkivel tudjunk beszélni, és hogy minden válaszra tudjunk, vagy minden kérdésre tudjunk válaszolni. És ezt azzal lehet kibekkelni, szerintem szintén a Facebookon keresztül, a saját Facebook közönségeddel, hogy csinálsz mindenféle interaktív megmozdulásokat, mint például mi nekünk volt ez a rajzverseny, vagy ez az erdőmentés, és úgy kommunikálunk a Facebookos közönségünkkel, hogy nem feltétlenül, hogy az írásban az üzeneteikre válaszolunk, hanem az a közönség, aki megvan, azoknak szervezünk kifejezetten a Facebookos közönségünknek olyan megmozdulásokat, ahol személyesen találkozhatnak velünk. Örülnék, hogyha elég lenne egy Facebook oldal, de valamiért még amiatt, hogy Magyarországon azt a generációt, aki a szakmába dolgozik, még mindig nem érte annyira úttal a Facebook, ezért még szükség van a weboldalakra, de a fiatalabbak, akiket mondjuk úgy értem, hogy akik ebben a szakmában dolgoznak, és mondjuk így 30 évnél lezárul, azok szerintem konkrétan csak a Facebookot nézik. Érkeznek megkeresések Facebook oldalon keresztül, bár nem olyan arányban, mint mondjuk weboldalon keresztül, vagy e-mailben, de mondjuk ezt annyira nem is tudom pontosan leszűrni, mert ugye aki
most nagyon jó dologra hívtad fel a figyelmet, mert ugye mindenki az e-mailre ír, viszont azt nem kérdezzük meg soha tőlük, hogy honnan informálódtak az e-mail címről, mert hogy fent van a weboldalon is, meg fent van a Facebookon is. Szóval lehet, hogy amit mondtam neked forgatás előtt, az nem is annyira reális, mert simán lehet, hogy a Facebookon keresztül. Hát kezelünk egy Instagramot, egy Facebook oldalt, egy YouTube channelt, egy SoundCloudot és egy weboldalt. És akkor igazából ezeket kezeljük. Köszönöm a meghívást, nagyon jó beszélgető partner vagy. Ezzel kellene foglalkoznod. Nanu! Yeah!